A következő 10 percben a Linkvisites szervezésű angliai útra láthatják beszámolómat. Astok és Zsuzsó, Lili és Astok, Iván, Zsuzsa néni, saját magam, Miki. Május 12-én itt ülünk kb. 20-20, amely Salisburyből Londonban visz minket. Sári és Tami, Christian, Bálint és Sebi. Most vagyunk át a Themsén, valószínűleg fogunk vele találkozni Londonban is. Ma megint te vagy? Sári? Astok, ez itt nem a reklám helye. Itt vagyunk, a Buckingham palota előtt, ahol lakik az angol uralkodói család. Nézzünk beljebb! A felfont zászló azt jelzi, hogy a királynő jelenleg itt tartózkodik. A videón a jellegzetes angol katonák és őrök felvonulását láthatjuk. Hárman párban. A Londoni Természettudományos Múzeum. A St. John Cathedral. London nevezetességei, a Big Ben és a London Eye. Bálint mögött láthatjuk az angol parlamentet. Sári és Tamara a lovasrendőr mellett. Mögöttem az angol nemzeti galéria látható, melyik képet is őrzik itt 6-án. Két kísérő tanárunk, Goldman Robert és Takács Zsuzsanna. A Piccadilly Circus Európa első óriás kivetítőivel. Az ottani operaház elég keleti pályaudvarosra sikerült. Micsoda jó angol sapkák! Ezen a képen a több mint 1400 éves St. Paul's katedrálist láthatjuk, de voltak olyanok, akiket jobban érdekelt egy-egy Starbucks, amiből Londonban összesen 20 darab van. Mi 9-et számoltunk. Ez már Salisbury. Ez pedig az itteni iskolánk. Mi a 3. szinten vagyunk. Elég messze még innen. Kívülről a sulink, bárcsak itthon is ilyen lenne. Minden reggel egy friss forró csukival kezdtünk. Beleértve az angol tanárokat, Niall-t és James-t is. Zsuzsa néni fázik. Pont ma tartják a hónaponta megtartandó francia piacot. Vajon vágyakozva néznek befelé? Sunny magába néz és gondolkodik. Old George's Mill. Ekkora szél lett volna, Zsuzsó. A katedrális főbejárata, és ugyanez közelebbről. Végre egy csoportkép, igaz, ez se tökéletes.
Ez a város ugyebár több mint 750 éves gótikus katedrálisáról híres. Azért van itt ilyen sok ember. Nézzétek csak, milyen szép ez az ablak. Hát ezek után tudom, hogy a Magna Cartát sem véletlenül őrzik itt. Most, hogy így kijöttem, itt a kert. Tele van sírokkal. Hát nem is olyan tágos. Ebben a toronyban van a világ legrégebben működő órája. Még egy figyelemre méltó dolog, a torony, amiben van. Anglia legmagasabbja. Ebben a házban laktunk egy hétig. Szállásadó gyerekei Thierry és Zico. 2 hülye Clairsben. Szerintem ez jó képen lett a Stonehenge-ről, és nem kérdeztem a ti véleményeteket. Mindenki hogy ragaszkodik az audioguide-jához? Nem tudom miért, de nekem ez a kép sokkal jobban tetszik fekete-fehéren. Nem leszek rasszista, ezért nem mondom el, hogy Ivan melyik népcsoportot utánozza. Ne kérdezzétek miért, de itt minden családnak volt trambulinja. Zöld hajláz van? Robi bácsi szerint ez előfesti következő 10 évünket. Fürdés után a kád. Szép látvány nyújt, nem? A következő egy-néhány kép a Bournemouthi óceánáriumban készült. Voltak olyanok, akik belemerészkedtek a 13 fokos tengervízbe. Az utolsó fontjainkat egy körhintán vertük el, de legalább élveztük. Sunny, még nőnöd kell? Mindenki nagyon élvezte az utat, de már vágytunk haza. A repülőúton mindenki vidám volt, főleg a leszálláskor, ugyanis ekkor néhányan megtapsolták a pilótát. Ez többek közt nekem is furcsa volt. A 15-ös és a 14-es egymás mellett? Time speeds up until it is nothing. Therefore use it before it is gone. Az antliai Tesco az ottaniak közül az egyik legjobb volt.
Please note, our staff and customers have the right to be treated with respect. Also, to work and shop in a safe environment. We will not tolerate violent behavior or abusive language in our stores. Thank you for your understanding. Ezt a táblát különben a Tesco-nak a pénztáránál fotóztam. Ez is fordítva! Mivel itt fordított irányban közlekednek az autók, először jobbra, utána kell balra nézni. Utcanévnek és kérdésnek is jó. Kivel, Kurt?